Szia, Deck! Bryant? Magadtól úgyse jöttél volna. Ülj le, öregen! Gyerünk, Deck, ne játsz meg magad! 4 alany járkál a városban. Elfoglaltak egy űrhajót. Megöltek rajta mindenkit. 2 hete megtaláltuk a hajót a partoknál. Tudjuk, hogy itt vannak. Kínos. Addig nem az, amíg senki nem tud róluk. S te gondoskodsz arról, hogy kifüstöld őket. Már nem dolgozom nektek. Add az ügyet Holdennek. Ő erre jó. Jó lett volna. Most akkor lélegzik, ha nincs áramszünet. Nem volt elég jó. Nem olyan jó, mint te. Rád van szükségem. Ez szarügy. A lehető legszarabb. Tapasztalt fejvadász kell. A te mágikus erőd. Én már rég kiszálltam a buliból. És semmi kedvem újra kezdeni. Állj! Ismered a dörgést? Egy senki vagy így, eltaposható! Nincs választásom. Hát nem sok haver.